igyekeztünk a karókat, a támrendszert is berakni a paradicsomok mellé, hogy a fejlődő gyökereket a későbbiekben bevert karók és támrendszer ne sértse. Az alacsonyabb növésű paradicsomokhoz elég ugye a tövek mellé egy-egy karót ütni. Ez a támrendszer olcsó, nem kell nagyobb anyagi ráfordítás. A karókat egy mogyoróültetvény ritkításából használtam föl, illetve egy villanypászta tisztítás anyagaiból válogattam ki. A karókra viszintesen botokat rögzítettem. Később ezek a keresztbotok fogják tartani a paradicsomnak a súlyát is. A folyton növő, magasabbra növő paradicsomokhoz egy komolyabb támrendszer kell. Ezek 1,60, 1,80, 2 méter magasságra is nőnek, sőt a folyton növők akár 2,53 méterig is nőhetnének, ha engedem. Ezért maradék vadhálókból készítettem támrendszert nekik. Amikor elérik a 70-80 centi magasságot, itt már a vadhálóhoz rögzítem a növényeket, mert itt azért lesz súly is, meg elég terebélyesek lesznek a paradicsomoknak a felső részei. Ez a kötött talaj, ez próbára teszi az embert, nem mindegy, hogy mikor műveljük. Ha megszárad, megkeményedik, repedezik, cserepesedik, már nagyon nehéz kapálni is. Van egy ügyes szerszám, a csuklós kapa, vagy nevezik csillagos talajporhanyítónak is. Ezt a környékünkön nem használják, elsősorban a lazább talajokon, Alföldön, a homokos területeken kedvelt szerszám, de itt is lehet használni. A talaj felszínét meglazítja, ezek a csillagos kis kerekek a rögöket össze is törik, és a talaj alsó rétegei nem száradnak ki. Ha nem kapáljuk át a talaj felszínét, akkor létrejön az úgynevezett hajszálcsövesség a talaj felszínén, és ezeken a kis pólusokon könnyebben kiszárad a mélyebb rétegű talaj is. A vágó szerkezete az elvágja a gyomnövények gyökereit is, és lazítja a talajt, a csillagos rész pedig porhanyítja. Hátrafelé lehet vele menni, elég jó lehet vele haladni, és elég gyorsan is lehet vele dolgozni. Valószínű ez utolsó kapálás lesz az idén, mert ezután a felkapált részt és a sorközöket a fűnyíróval levágott fűvel takarom be folyamatosan. Úgy nevezik, hogy mulcsolják. Hát lehet fakéreggel is, bármilyen szerves száraz anyaggal is, ez a fű is tökéletesen megfelel a céloknak. 2-3 centi vastagon teríti a földet, nem engedi a gyomot egy ideig kinőni, de ami lényeg, hogy a nedvességet nagyon jól megtartja. Nem égeti a nap a talajt, nem szárad olyan könnyen ki, és a növényeknek tovább marad nedvesség a földbe. A terület egy 4-5%-os lejtős terület, és itt a sorok külső oldalára csináltam egy öntöző árkot, hogy a lecsurgó csapadékvíz is abba menjen, és később is az öntözésnél ebbe az árokba öntöm csak a vizet. Az a lényeg, hogy a víz lefelé szivárogjon a talajba, ne a felszín legyen folyamatosan nedves, akár az öntözések után is, mert ott fejlődnek ki akkor a gyökerek, ahol a nedvességet kapják. Ha a felszínen van gyakran nedves talajréteg, ott fejlődik ki az úgynevezett harmadgyökérzetrendszer, és a későbbi szárazabb időszakban, ha vizet nem kap, akkor a növény fonnyad, killódik a vízhiány miatt. Így, ha a
csapadék és öntözővíz leszivárog a talajba, a palántáknak a gyökérrendszere is lefelé megy a nedvesség után.